Sziasztok, Pintér Zsolt vagyok az Emperor Pintyő csatornától, és szeretném nektek bemutatni az IC Light projektet. Ez egy olyan projekt, amely a képek megvilágítását manipulálja. Az IC Light név az Imposing Consistent Light kifejezésnek a rövid leírása. Jelenleg kétféle modellt adtak ki, a szövegfüggő átvilágítási modellt és a háttérfüggő modellt. Mindkét típus bemeneteként előtérképeket fogad el. Ezt a projektet fogom nektek bemutatni, ez már tényleg a csúcsa, amikor videót fogunk belőle készíteni, de természetesen képet is lehet vele generálni. Nézzük meg, hogy milyen ismerős lehet egy kicsit ez a fotó a sport szerelmeseinek. Jordan, ahogy ott ül a földön, de valahogy ugye nem ez az igazi fotó, mert hogy nem itt ült egy utcakövön, és nem is ebben az utcában, és nem is itt ült ezzel a megvilágítással, hanem a játéktéren ült, és látjátok, hogy elképesztően jól megoldotta a feladatot az IC Light, tehát tényleg pontosan úgy néz ki, mintha ő ott ült volna ezen az úttesten. Nagyon-nagyon jó minőségű a beillesztés, többek között erre is tökéletesen jól lehet használni. Meg fogom mutatni nektek, hogy hogyan tudjátok használni akár weboldalon keresztül, akár saját gépen keresztül, a Stable Diffusion-ös képgenerátorokkal. Tehát nagyon sok mindent be fogok mutatni, hogy hogyan tudunk ilyen látványos képeket készíteni. Jó, nézzük is meg. Az IC Light-ot Iliasfil hozta létre, ő nagyon ismert, hiszen a ControlNet-nek ő a megalkotója. A ControlNet az egy olyan eszköz, amivel neki preferenciák képeket tudunk megadni a képgenerálási folyamatnak, és ezáltal tudjuk befolyásolni. Nagyon sok lehetőség van azon belül, most már tényleg szinte végeláthatatlan az alkotási lehetőség, amit el tudunk vele érni, és ő az IC Light-nak a létrehozója. A GitHubra feltöltötte ezt a projektet, mindenki azonnal rávetette magát, hogy elkészítse ennek a megvalósítását a legismertebb képgeneráló alkalmazásokban. Itt a GitHubon elérhetitek ezt a projektet, és innen fel lehet telepíteni. Ezt majd mindjárt megmutatom, hogy hogyan tudjuk megtenni. A Hugging Face-re feltöltötte azt a 3 modellfájlt, amit használni kell. Természetesen minden link, amit most megemlítek, a videó leírásában benne lesz. Ezt a 3 modellt kell letöltenünk, majd mindig mondom, hogy az adott programon belül, amit éppen használunk, hova kell letölteni ezt a fájlt. Van is egy demo, amit meg tudunk egyből nézni, ez a Hugging Face-en fut, és itt ha nem is teljes értékben, de nagyon-nagyon jó lehetőségeket tudunk kipróbálni azzal, hogy mégis mire képes ez az egész IC Light projekt. A legelső teendőnk, hogy betöltjük a képet itt a bal oldalon, és legalul van amúgy egy csomó példa, azokat érdemes megnéznetek, mert még jó prompt ötleteket is ad. Mondjuk kiválasztom ezt, ez ide betöltődik. Látni fogjátok, hogy egy teljesen egyszerű fotóról van szó, és leírtuk, hogy egy gyönyörű nő részletes arccal, és a napfény besüt egy ablakon keresztül. Itt meg lehet adni azt, hogy a fény milyen irányból jön, balról, jobbról, fentről, lentről. Itt van egy pár ilyen ötlet, hogy milyen fénybeállításokat használhatunk, de ezen kívül bármit használhatunk, csak ezek ilyen ötletek, amik jó kiindulási alapot adnak, hogy mondjuk természetes fény, vagy árnyékos, ablakon keresztül beszűrődő fény, tehát ezek mind-mind vagy egy ilyen cyberpunkos fényeffekt, ezeket nagyon jó használni, és ha rákattintotok, akkor egyből beíródik ide a pozitív prompthoz. A Relight gombbal lehet elindítani a generálás folyamatát, a Hugging Face-en annyit generáltak, amit akartok. Ha túlságosan sokan használnak egyszerre, akkor előfordulhat, hogy leterheli a
szervert, ami kiszolgálja, vagy hát ez, ami ki van éppen osztva, ez a kis futtatókörnyezet ennek a Spacesnek, és ilyenkor egy picit sorba kell állni, de akkor is nagyon gyorsan történik majd a képgenerálás, hiszen a Stable Diffusion 1.5-ös modelljét használja, ami nagyon kicsi gépigényű, és nagyon gyorsan lehet vele képet generálni. Itt megmondhatjuk, hogy hány képet szeretnénk generálni, mi a felbontás, tehát a szélesség, magasság. Figyeljetek oda, hogy ne állítsatok be nagyon nagyokat, mert ott széteshet a kép, hiszen ez a Stable Diffusion 1.5-ös modelljével történik a generálás. Van egy Advanced Optionünk is, aminek az értékei nagyon-nagyon jóra vannak beállítva. Tehát ezen nem nagyon érdemes változtatni. A lépésszámot, a CFG értéken, 2 denoise értékünk van, ami tulajdonképpen meghatározza azt, hogy mennyit változik a kép, amikor képből kép készül, illetve itt van egy high-res scale, ami az elsőleg generált képet felskálázza. Itt esetleg beállíthatok nagyobb méretet, természetesen akkor tovább tart a képnek a generálása. Illetve van még egy ilyen prompt rész, amit mindenféleképp hozzá fog adni ahhoz a prompthoz, amit legfelül beírtunk, és van egy negatív prompt, hogy mit nem szeretnénk. Generáljuk is le ezt a képet, és nézzük meg, hogy milyen. Ugye, mint mondtam, itt a bal felső sarokban lévő image-be, ha kitörlitek azt, ami itt van, fel tudtok tölteni saját fotót is. Elég gyors amúgy a generálás, és itt is van egy ablakon beszűrődő fény, és jobb oldalról. Tehát, hogy így hihetetlenül látványos. Tehát elsőre is látszik, hogy mennyire látványos, hiszen a lánynak a fotója, amit beadtunk, az egy, mondhatjuk azt, hogy egy kicsit balról érkezik a fény, bár jobbról is kapja az arca, de meg így telibe van vakuzva, tehát, hogy valamilyen stúdiófotó, ahol minden irányból próbálták megfelelőre hozni az arcát, bár lehet, hogy AI-jal generált kép, most már ki tudja, és egy elképesztően jó életű képet kaptunk azzal, hogy csak a jobb oldalról jön a fény, és mindjárt mennyire látványosabb lett az egész, és ugye ez tökéletesen jó arra is, hogyha van egy környezeted, amiben szeretnéd beilleszteni, vagy egy elképzelésed, hogy ott áll egy ablak előtt, ott van egy autóban, vagy naplemente, vagy bármi más megvilágítás, mondjuk, hogy az aszfalton van valami világító eszköz, és az világítja meg lentről az arcát, ezeket mind be tudod állítani itt, és szuper jó végeredményeket kapunk, és láttátok, nagyon gyorsan lefutott, ugye, mint mondtam, a videó leírásában benne van a linkje, ahonnan eléritek. Tulajdonképpen itt nagyon más beállítási lehetőségünk nincsen, tehát ezek az egyszerű kis beállítások vannak, mint mondtam, az Advanced Options-t azt nem nagyon kell változtatni, igazából itt a képnek a felbontásával tudunk játszani, hány képet generáljon, meg esetleg azzal, hogy a High-Res Scale-nél mekkora értéket állítunk be, hogy mekkora legyen a végső kimenet, amire felnagyítja. Letölteni úgy tudjátok, hogy itt a jobb felső sarokban rákattintunk erre a lefelé mutató nyílra, vagy jobb gomb a képen és kép mentése másként. Érdemes megnézni ezeket, mert tényleg nagyon jó ötleteket adnak arra, hogy hogyan is lehet használni. ESVille a GitHub-os oldalán itt elmagyarázza a telepítést, illetve screenshotokat az egyes ilyen példákról, rengeteg példát megemlít, amit érdemes megnéznetek, hogyha szeretnétek komolyabban használni, hogy milyen lehetőségek rejlenek benne. Tehát itt nagyon-nagyon jó átlátható, tényleg rengeteg példával illusztrálja azt, hogy milyen eredményeket kapunk. Nem csak előtérképet, hanem háttérképet is beállíthatunk, és abba fogja beilleszteni a képet, tehát ilyen lehetőségünk is van, hogy nem generálunk egy képet a háta mögé az objektumunknak, hanem kiválasztunk egyet a saját gépünkről. Illetve itt legvégül elmondja azt, hogy
melyik munkák azok, melyik kutatási anyagok, amiket felhasznált ennek a megalkotásakor. Az egyik a Total Relighting, ez egy Google-ös kutatás. Ez egy rendszer, amely képes egyetlen RGB képből és egy cél HDR világítási környezetből kiindulva realisztikusan újrafényezni a portrékat. Majd a videó leírásába berakom a hosszabb leírását ennek, amit így összefoglaltam nektek. Akkor itt van egy másik kutatás, ez az Adobe-nak a kutatása, a Relightful Harmonization, világításra érzékeny portré háttércserélő módszer. A módszer egy világítási reprezentációs modult használja, mely háttérképből kódolja a világítási infókat, és ezt az információt használja a generatív folyamat irányítására. Az eredmények jobb világítási koherenciát és vizuális hitelességet mutatnak, természetesen a meglévő módszerekhez képest, és valós világú teszthelyezetekben is jól alkalmazható. A következő, amit említ, ez a Switchlight, ez a New York University-nek a kutatási anyaga, a Switchlight pedig emberi portrék újrafényképezésére szolgáló keretrendszer, két felemből áll, egy fizikai alapú architektúrából és egy önellenőrzéses előképzési keretből. Ezeket majd mind belinkelem számotokra, illetve a leírás berakom az összefoglalónak a videó leírásába. Illetve itt még megemlíti a GitHub-os oldal alján ezt a 3 modellt, amivel itt találkozhattunk. Tehát a IC-Light SD15 FC az az alapértelmezett modell, amit használunk. Az IC-Light SD15 FCON ugyanaz, mint az előző volt, de offset zajjal képzett. Azt mondja, hogy egy bizonyos felhasználói tanulmányban kissé felülmúlja a másik modellt, és ez az oka annak, hogy a alapértelmezett modell az offset zaj nélküli modell. Ja igen, tehát az alapértelmezett múlja felül ezt, és van még az FBC, az pedig szöveggel, előtérrel és háttérrel kondicionált újrafényezési modell, tehát azt majd egy bizonyos munkafolyamatnál fogjuk használni, ez a 3 az, amit cserélgetünk és használunk. Ami szükséges ahhoz, hogy tudjuk használni a gépünkön, hogyha már a csatornának a régi látogatói vagytok, akkor jól tudjátok ezt a 3-ast, amit mindenféleképp szoktunk használni. Az Anaconda az egyik, természetesen lehet használni a Minikondát is helyette, hogyha nem akartok ennyi mindent letölteni, bár itt is egy fájlt töltünk le, de ez egy nagyobb acska. Az Anacondának az a lényege, hogy egy elkülönített játszóházat, egy futtató környezetet tudunk létrehozni a számítógépünkön, hogy elkülönítsük egymástól az AI-os alkalmazásainkat, vagy Python-os alkalmazásokat, leginkább erre használjuk. Le kell tölteni a Python-t a gépünkre. Én 3.10-es verziót ajánlom számotokra, hogy azt használjátok, illetve le kell tölteni a Git-et is, ezzel fogjuk letölteni majd a különféle repozitorikat a gépünkre. Ezek mindegyike elérhető a 3 nagy operációs rendszerre. Nézzük meg akkor második demóként, az első demo az Hugging Face-es volt, itt nem volt semmi teendőnk, megnyitjuk ezt a weblapot és tudjuk használni, esetleg sorba kell állni. Viszont mi van, hogyha egy kicsit többet szeretnénk ennél? A saját gépen történő futtatáshoz a következő teendőket kell megtennünk. Beleállunk abba a mappába, ahol szeretnénk létrehozni ezt a projektet. Itt nyitunk egy parancsori ablakot, és utána kiadjuk a git clone parancsot. A git clone parancsal töltjük le ezt a repozitorit a GitHubról. Ez a link, ami a végén van, ezt innen lehet kikopizni. Tehát git clone, és megadjuk ezt.
majd leütjük az Entert, 1 másodperc alatt letöltődik. Utána belelépünk abba a mappába, amit létrehozott, a cdic-lite parancsal, majd miután beleléptünk, létrehozzuk azt a futtató környezetet, amiről az előbb beszéltem az Anacondával kapcsolatban, ezt a conda parancsal tudjuk megtenni. Conda create -n, IC-Lite, a -n az a névnek a megadását szolgálja, illetve megadjuk azt, hogy a Pythonnak a 3.10-es verzióját használja ezen a futtató környezeten belül. Ez azért jó, mert így nem fogunk semmi mással ütközni, minden, amit feltelepítünk, Pythonos plusz ilyen csomagok, az ezen a környezeten belül lesz. Miután ezt létrehoztátok, majd közben fogja egyszer kérdezni egy yes vagy egy no-t, nyomjatok egy yes-t, aktiválni kell ezt a kutatókörnyezetet a conda activate IC-Lite parancsal. És hogyha ezt megteszitek, akkor itt látjátok, hogy legelőre beíródik az, hogy az IC-Lite környezetet használjuk. Ez nagyon fontos. Mindenféleképp az indítás előtt is ezt futtatni kell, hiszen akkor használjátok azt a futtató környezetet, amit beállítottatok hozzá. Utána ki kell adni azt a parancsot, amivel feltelepítjük a PyTorch-ot. Ez a pip install torch vision, ezzel tudjuk a PyTorch-ot feltelepíteni a gépünkre. Biztos meg fogjátok kérdezni, sajnos nem tudom, hogy AMD-s rendszereken hogy működik, hogy nem működik. Ez biztosra fixen fut bármilyen Nvidia-s videókártyán, AMD-s videókártyán van esély rá, hogy nem fog működni. Hogyha ez lefutott, akkor utána fel kell telepíteni azokat a csomagokat, amik mindenféleképp szükségesek az IC-Lite-nak még pluszba, ez pedig a requirements.txt-ben van leírva, tehát pip install-r requirements.txt. Hogyha ez megvolt, akkor utána el tudjuk indítani a demónkat. Kétféle demót lehet elindítani, az egyiknél szöveges promptot adunk meg a háttérnek, a másiknél pedig egy képet használunk háttérképként. Adjuk meg most a Python gradual demo.py parancsot, és utána el is indul az alkalmazás, és majd egy weblapon keresztül fogjuk elérni a grafikus felületet, ahol tudjuk használni. Hogyha problémája lenne és nem akarna elindulni, elképzelhető az, hogy 2 darab Python csomagot még fel kell telepíteni, ezeknek a linkjét beleírom a leírásba, a pip install team és a pip install dill. Ez a 2 elképzelhető, hogy hiányzik neki és igényli majd. Nem ennyire lassan indult el. Esetleg, ha kikapcsoltam volna a másik AI-t, ami fut, akkor tényleg gyorsan indult volna el. Miután elindult, kaptok majd egy linket, amit meg lehetne nyitni, de természetesen a 0.0.0.2.7860 nem fog működni, ezért azt kell beírni a böngészőbe, hogy localhost 2.7860. Hogyha ez megvolt, akkor meg fog jelenni ez a felület a számotokra, ami pontosan, tökéletesen ugyanaz, mint ami elérhető a Hugging Face-en, de ez a saját gépeteken fut. Ide bedobunk egy képet, mondjuk az, akit bemutattam, a lány, itt van a fotója, és legyen mondjuk, nem is az, itt lecseréljük a fotót, ez a prompt, ez jó lesz, ezt felhasználjuk, gyönyörű nő, részletes arc, árnyék az ablakon keresztül, és most bedobjuk a fotóját a hölgynek. Jó, oké. És azt mondjuk, hogy balról érkezik majd a fény. A többi beállítást meghagyjuk, állókép az jó lesz, és mehet is a generálás, de előtte megmutatom nektek, hogy milyen rendszer terheléssel jár ez a saját gépem. Elindítjuk. És itt látjátok, hogy 4,7-ről a videokártya memória használat felugrott 6,1-re,
6,7, 8, még generálja, 8,1. Itt látjuk amúgy a háttérben, a parancsolói ablakban, hogy milyen gyors a generálás. Látjátok, hogy több folyamatos a generálás. Hopp, itt felugrott egy 10-esre az utolsó dekódolási résznél, és meg is jelent a képünk. Tehát azt mondom, hogy olyan 8 GB-os videókártyával esetleg már futtatható a saját gépen, de természetesen nem meneküljetek el, hiszen láttátok, hogy a Hugging Face-en is futtatható, illetve majd még mutatok ötleteket, hogy hogyan lehet segíteni rajta, hogy ha nem ezen a demon, de majd más módon a videókártya memórián tudjunk spórolni. És látjátok, hogy tényleg onnan jön be a fény bal oldalról egy ablakon keresztül. Egyszerűen döbbenet, az utóbbi időknek az egyik leglátványosabb ilyen AI-os lehetősége, amiben most belefutottunk. Nem véletlenül kértétek többen is a Facebookon, hogy próbáljak róla videót készíteni, illetve megosztottátok azt, hogy találkoztatok ezzel, és én ott jeleztem, hogy készítek róla videót, hiszen már napok óta gyűjtöm róla az anyagot, és érdemes is róla, mert ez biztos, hogy nagyon-nagyon hasznos lesz sokatoknak, aki szeretné utólag fényezni egy képét, vagy hogyha volt akármilyen generált portréja, vagy egy saját kép, amit ő fotózott, akkor elképesztően látványos változtatásokat lehet vele eszközölni rajta, hogy honnan is és milyen fény érkezett az objektumunkra, amit használunk. Azért mondok objektumot, mert nem csak portréról lehet használni, hanem lehet ott egy kocsi is, egy gömb is, tehát bármi más is. Vagy tévedtem? Nem. Mindjárt kipróbáljuk. Nem tévedtem. Tökéletesen jól lehet használni arra is, hogy bármilyen más objektumot megvilágítsunk, és nézzétek meg, hogy tehát az a fotó volt valamilyen, ott lefotózták egy parkban mondjuk ezt az autót, de mennyire durván látványos lett, mint hogyha egy garázsban állna, és így az ablakon beszűrődő fény megvilágítja ezt a Volkswagen kisbuszt. Szerintem hihetetlenül jól sikerült a kép, tényleg nagyon látványos, elképesztően, és hihetetlen gyorsasággal is generálódik, azt mondjuk most jobbról kapja a fényt, amúgy meg ide. A Beautiful Woman az nem igaz. Nézzük meg a generálást. Ez annyira nem befolyásolta, úgy látszik, a végeredményünket. Nagyon gyorsan generálja. Látjátok, hogy milyen gyorsan pörög itt a két képnek a legenerálása a gépemen. Ez nekem egy alsó közép kategóriás videókártyám van. Egy 3060-as Nvidia. És már el is készült a kép. De jó! És jobbról megvilágítja. Szuper jó! Ez is mennyire jó kép lett. Nagyon jó. Jó, nézzük meg a másikat. Tehát itt ugyanazok a beállítások vannak, amiket már említettem is a Hugging Face-es demónál is, illetve ugyanúgy itt vannak a példák, amiket lehet használni. Közben eszembe jutott, hogy a modelleket le kell ennél tölteni, de nem, mert ide van írva, hogy a modellek automatikusan letöltődnek, tehát ezek a fájlok, amit itt a Hugging Face-en láttatok, ebből 2 automatikusan letöltődik, az FBC és az FC, tehát ezeket nem kell kézzel letöltenetek, ez az IC Light-nak a Models mappájába fog letölteni, és 3,3 GB körülbelül a kettőnek a mérete. Nem olyan nagy, ahhoz képest, hogy mekkora modellfájlokat szoktunk letölteni bizonyos projektekhez. Pont most töröltem régebbi projektek, amiket bemutattam, és ott volt, aminél 40 GB-os volt a könyvtár mérete. A másik demo az, amikor háttérképet használunk fel, tehát nem oda generáljuk azt a háttérképet, nekem ez tetszik, ezt lementem. Ne felejtsétek el, hogy ezeket a képeket, amit itt generáltak, azt le kell menteni, mert hogy nem mentődnek automatikusan emlékeim szerint azok, amiket generálunk. Mindjárt nézem.
nem, ezek nem mentődnek, tehát mindenféleképp jobb gomb képmentéssel, vagy itt a jobb felső sarokban le kell menteni a képet, mielőtt egy újat generálsz, vigyázz, hogy nehogy véletlenül elvesszenek azok, amiket létrehoztál. Indítsuk el most a másikat, megszakítom a futását ennek. Itt vagyunk még mindig az IC Light környezetben, és elindítjuk a másik demót. Itt ESVille-nek az oldalán látjuk, hogy a másikat úgy kell elindítani, hogy Python Gradio alulvás demo alulvás bg.py. Ezt ide beírjuk, elindítjuk. El is indult, látjátok, tényleg nagyon gyors volt. Most direkt megnyitom egy másik ablakba, hogy az előző ott maradjon. Ide mit rakjunk be? Rakjuk be mondjuk az autót ugyanúgy. Melyik volt az? Ez volt ez, és rakjuk be akkor ezt az éjszakai utcai képet, ezt is berakjuk, és legyen az mondjuk, hogy jobbról, hát background source, jó, use background image, jó, ez jó lesz. A promptunknak pedig mit adjunk meg? Megadjuk azt a promptnak, hogy ez egy busz, és mi legyen még, amit beírunk. Cinematic lighting, az jó lesz. Jó. Lighting. Jól írtam. Jó, rendben. A beállítások ugyanazok, látjátok, ugyanúgy lehet ezeken állítani, mint az eddigi, a sima demónál és a Hugging Face-es demónál, tehát nem különböznek a beállításaink. Itt ez egy vízszintes kép. A háttér, a kiindulási alapunk az négyzetes, hát maradjunk mondjuk annál, hogy akkor legyen egy fekvőkép. Így mehet a generálás. Itt látjátok, hogy már készül is. Elég gyors, de tényleg nagyon-nagyon gyorsan dolgozik, és nagyon jól. Most erre nagyon kíváncsi leszek, hogy milyen minőséget produkál, mennyire fog odailleni. Talán az lesz a problémánk, hogy túl nagy a kis busz, és rá fog lógni ott igen. Ez így nem jó. Lecseréltem a buszt egy kicsit kisebbre, nem mondom, hogy annyira jól sikerült. Tény, hogy a színeket felveszi, tehát, hogy ott látjátok, hogy a megfelelő részeken megfelelő színekkel rendelkezik, de annyira nem úgy tűnik, mint ami odavaló lenne. Itt a példákban persze természetesen jobban átjön, főleg itt az utolsóba, ahogy ez a férfi megvilágításra kerül. Itt van amúgy egy csomó ilyen background opció, amit ki tudunk választani tesztként, és ha ezt legeneráljuk, akkor mindjárt olyan, mintha tényleg ott lenne az épület oldalán. Nála nagyon jól látni, hogy jól sikerül ez a képbeillesztés. Mindjárt kész is a generálás. Itt például nagyon jól előjön az, hogy a képnek, a háttérképnek használja a színezetét, és látjátok, hogy a bal oldalon milyen jó, mintha tényleg onnan kapná azt a sárga fényt az objektumunk, jelen esetben ez a férfi, jobb oldalról meg ezt a kékes fényt kapja, ahol az a többi felhőkarcoló van, tehát így eléggé jó beilleszkedett oda, és olyan, mintha ott lenne ennek a háznak az oldalában. Tényleg ez nagyon jól néz ki. Itt még láthatok pár példát, ahol meg tudjátok nézni, hogy hogyan érdemes, vagy milyen környezetbe érdemes belehelyezni valamit, hogy az tényleg látványos legyen. Menjünk tovább, nézzük meg, hogy hogyan lehet ezt egy kicsit még magasabb szintre emelni. Úgy lehet, hogyha a saját gépünkön nem az eredeti kóddal generálunk, hanem beleillesztjük ezt a kódot egy sokak által használt képgeneráló
alkalmazásba, és ez a ComfyUI. A ComfyUI-nak az az előnye megvan, hogy nagyon könnyű hozzá új csomópontokat készíteni, ez egy csomópont alapú képgenerálás a Stable Diffusion modellekhez, illetve más modelleket is lehet ezen kívül azért használni, hiszen most már egyre sokoldalúbb, és mindig megy a verseny azzal kapcsolatban, hogy ki fogja először elkészíteni a legújabb kutatási anyagoknak, amihez a kódot is közé teszik, a ComfyUI-os új csomópontját, és természetesen itt is megtörtént ez a verseny. Kijai az egyik, bár jó lenne tudni, hogy milyen nemzetiségű, akkor lehet, hogy úgy is ejteném a nevét, vagy hát ezt a becenevet. Ő az egyik megalkotója az egyik csomópontnak, ő folyamatosan frissíti, tehát most is 1 órája frissült legutoljára. Itt látszik, hogy milyen gyakorisággal frissíti a repozitorit, illetve a másik ember, ő is egy nagyon ismert AI-os körökbe, a Chenlei Hu, vagy Shenlei Hu, és ő is elkészítette a saját kis nódját. Mi most azt fogjuk feltelepíteni, ami a Kijai-os címen van, mert ez sokkal többször frissül, úgyhogy már ők is elkezdtek amúgy egymással beszélgetni, eszmecserét folytattak, nem is tudom hol, valamelyik issue-ban, ahol ilyen hibákat lehet jelezni, hogy melyikük melyik részét hogyan és miként csinálta meg az implementációnak, úgyhogy ez érdekes lesz, hogy melyik lesz az, amelyiket többen fogják majd használni, és melyik kap jobb eredményeket. Legyen az, hogy feltelepítjük ezt a változatot. Ennek a feltelepítése nagyon egyszerű, kell hozzá egy ComfyUI, a ComfyUI-nak a telepítése, hogyha még nem lenne rajta a gépeden, akkor az Emperor Pintja YouTube csatornán megtalálod, a videó leírásában benne lesz a linkje. Nyisd meg a ComfyUI mappáját, lépjél bele azon belül a Custom Notes mappába, ott nyitsz egy parancsori ablakot, és kiadod a git szünet clone szünet http github ComfyUI ic lite.git parancsot, onnan tudjuk, hogy mit kell ide mögé írni, hogy itt a weboldalán, a GitHubon a zöld gombra rákattintunk, és kikopizzuk ezt az URL címet, ezt kell a git szünet clone szünet után írnunk. Miután ez megvolt, megnyomjuk az Entert, és letöltődik az, amire szükségünk van, illetve még le kell töltenünk a megfelelő modellfájlokat. Ezeket innen lehet letölteni, amit már említettem, erről a Hugging Face-es weboldalról, és ezeket, amiket innen letöltünk, a ComfyUI-nak a Models mappájába kell menteni. A ComfyUI-n belül van egy Models mappa, és a Models mappán belül pedig van egy Unit mappa, ide, és ide kell lementeni ezeket a fájlokat. Ha ez megvolt, akkor utána már lehet is használni. Nézzük meg, hogy milyen lehetőségeink vannak. Most már több példa van, amit tudunk használni. A letöltött egyedi csomópontban van több példa, amit fel tudunk azonnal használni. Ugye megkeressük az IC Lite-ot. Itt van. Itt van egy example mappa, és az example mappán belül van most már 6 darab fájl, ezt a fájlokat lehet használni, ezek munkafolyamatok, megfogjuk legyen mondjuk az isolate normals example 01, ami amúgy így néz ki, ezt megfogjuk, és bedobjuk a ComfyUI felületére, és már egyből is tudjuk használni, de szerintem az example fc control gradients, igen, az a legegyszerűbb. Kezdjük talán azzal. Igen, legyen ez, kezdjük ezzel. Indítsuk el a ComfyUI-t, és akkor utána
Ezt most itt meghagyom, nem akarom kitörölni. Elindítom én is a ConfUI-t. Bezárjuk a másik AI-os alkalmazást. Nyitunk neki egy új ablakot, hogy ne zavarjunk be. Jó, el is indult. Mindjárt kicsit sok csomópont van pluszba telepítve, azért néha egy picit tovább tart. Jó, itt van a felületünk, amit tudunk használni, és ide kell bedobni azt az előbb már megtekintett példát. Kezdjük is akkor ezzel. Ez volt a legegyszerűbb. Aha, igen, itt már eléggé átalakította a használati módját, de itt van egy még régebbi, az example 02. Jó, legyen ez az example 02. Tehát, mit is látunk itt? Betöltünk egy checkpointot, egy modellt, eznek mindenféleképp Stable Diffusion 1.5-ös modellnek kell lennie, hiszen ezzel működik. Ő itt a fotont használja, de használhatod bármely másik modelledet is, amit szeretnél. Nézd meg, hogy melyikkel adja a legjobb kimenetet. Nekem jó lesz a foton, úgy szintén le van töltve. Jó. Utána jön egy Load and Apply IC Light csomópont. Itt kiválasztjuk az SD15FC fájlt. Ez bemegy a samplerbe. Ott egy sima 25 lépéses 2-es CFG értékkel, tehát így alacsony, amit láthattunk is itt a demóban. Itt látjátok, ugyanúgy 2-es CFG érték van, illetve amit a saját gépünkön futtattunk, ott úgy szintén ugyanez az érték van. Tehát, és egy Euler és egy DDIM uniformot kell beállítani, a denoise érték 0,9, ezt úgy szinte lehetett látni az előző demókban, ezt a 0,9-es értéket. A VA fájlát az bekötjük a megfelelő helyekre, illetve betöltünk egy képet, válasszunk egy képet, amit fényezni fogunk, mondjuk maradjunk akkor ennél a hölgynél, ide betöltjük. Itt átméretezi a képet, hogyha esetleg túl nagy képet töltenétek be, akkor jóval kisebbre, mondjuk ez legyen 512x768-as. Megadjuk itt a pozitív promptot, negatív promptot. Itt kreálunk ebben a munkafolyamatban, itt létrehozzunk ezekkel a nódokkal, amiket itt láthatok, ez az 1, 2, 3, 4 nóddal, egy maszkolást, ami tulajdonképp a fénynek a helyét mutatja meg. Itt a képünket, amit betöltöttünk, majd átméreteztünk, átvisszük a látens térbe, és azt rákötjük az IC Light kondicionálásra, ahova be vannak kötve a pozitív promptunk, negatív promptunk, be van képve a bemeneti előtérképünk is, és minden megy tovább a samplerbe. És most itt futtatjuk is akkor, hogy lássátok, tehát ez volt az a maszk, amit megrajzoltunk itt. Itt látjátok a Create Shape maszknál a pozícióját, illetve a méretét annak a maszknak, amit megrajzoltunk, és látjátok, hogy tökéletesen onnan kapja a fényt, tehát egy szuper jól működik. Most egy kicsit vigyük odébb ezt a maszkolást, mondjuk ide a jobb oldalra, és így a jobb oldalról fogja kapni. Látjátok, hogy elképesztő sebességgel generálódik a képünk, ez egy kicsit sok lett, mondjuk legyen 420. És már kész is van, és látszik, igen, egyre jobban látszik ott jobbról az arca, ahogy a beszűrődő fény megvilágítja.
legyen 350, és egy kicsit legyen szélesebb, mondjuk 400 pixel. Ránagyítok, látjátok, nagyon jól néz ki, tehát ahogy jobbról kapja a fényt, szuper jó. Tehát tényleg nagyon jó lett, tehát itt most már ilyen előtérből is, meg jobbról is kapja, hiszen egy kicsit most már így a közepe felé is itt van ez a fény, de lehetne mondjuk olyat, hogy felülről, azt mondjuk neki, hogy az Y értéke a 128, legyen 250, sőt ez lehet 0, és így teljesen felülről, középről fogja kapni a fényt. Nézzük is meg, hogy milyen lett a végeredmény, tehát ott a hajánál kell, hogy megvilágítsa, júj, de jó lett. Nagyon jó. Tehát látjátok, hogy nagyon-nagyon könnyen lehet változtatni. Ez volt az első módszer, amit most kipróbáltunk. Ez az egyik legegyszerűbb munkafolyamat. Lényegében ezen a munkafolyamaton, amit állítanotok kell, az a bemeneti kép, az, hogy milyen modellt használtok a generáláshoz, milyen Stable Diffusion 1.5-ös modellt, átméretezitek a képet, és megadjátok még azt, hogy hol helyezkedjen el ezzel a csomóponttal a megvilágításotok, az a maszkolás, és utána itt le is generál egy preview-t belőle, és itt látjátok is a képet. Figyeljetek oda, hogy ez csak egy preview image, tehát hozzá kell adni egy save image nódot, hogyha szeretnétek egyből elmenteni a gépetekre a képet, ha nem, akkor jobb gomb save image-el lehet mindig elmenteni, amit generáltatok. Nézzük meg a következő bemutatót. Lássuk csak. Itt felhasználjuk a hátteret. Tehát ez már a másik módszer, ez amikor van egy hátterünk is, betöltünk egy előtérképet és egy háttérképet, nézzük meg azzal, amit ő is használ, itt a bemutatóban, mindjárt megkeressük. Szobros képet. Azt hiszem ez volt az. Jó, megtaláltam őket, nézzük meg, töltsük be a Buddha szobrot. Itt van a Buddhánk. Betöltjük mondjuk ezt a háttérképet. Jó, itt egy állókép, ugyanúgy itt ki kell választani. Figyeljetek oda, hogy alapesetben, amikor betöltődik, mondjuk most használjunk egy másik SD15-ös modellt. Legyen mondjuk Realistic Vision 5.1 a nagy kedvencem. Tehát figyeljetek oda, hogy a checkpointnál értelemszerűen nem biztos, hogy ott van az elérési útjának az SD15-ös modellnek, 1.5-ös, SD 1.5-ös modellnek, mint ahol nálatok is, tehát ezt ki kell választani, hogyha valamit elrontottatok és nem találja, és rákattintottatok a futtatásra, akkor úgyis egy piros jelölő négyzettel fogja jelölni, hogy ott valami gond van azzal a csomóponttal. Van egy pozitív promptunk, negatív promptunk, Buddha szobor. Itt, amit ír ez az Embedding 2.ultra Realistic Dream, ez egy letölthető negatív prompt, mondjuk az, hogy halmaz, egy csomag, amit a cvti.com-ról lehet letölteni, és az Embedding modellmappába kell eltárolni, és utána lehet így rá hivatkozni. Generáljunk is akkor egy képet. A többi, amit itt láttok, azok nem sok változás van, annyi, hogy esetleg itt a más lett az ütemező, mint ami eddig volt. Közben meg jól el is szállt tőle a Confi UI. Mindjárt megpróbálok rájönni, hogy mi lehetett a hiba. Érdekes, a Realistic Vision 5.1-es modellel volt baja. Miért? Ezt nem tudom, de attól szállt el. Most visszaraktam a Photonra, és így minden jól működik. Itt látjátok a Buddha szobrot, tehát van egy előtérképünk, van egy háttérképünk,
ez az utcakép, és utána ide illesztettük be, és nagyon jól felveszi a megfelelő irányból a fényeket, színeket, illetve megadtunk még egy megvilágítást is, tehát hogy innen ez a baloldali részen legyen itt megvilágítva, itt látjátok, hogy sokkal világosabb a kép, tehát tényleg innen kapja a fényt erről a részről, és itt árnyékba borul a jobb oldala. Nézzük meg azt, hogy most, hogyha ezt áthelyezzük jobbra, akkor mi történik. És ott van. Látjátok, hogy mennyire jó, tehát tényleg jobbról kapja akkor a megvilágítást a szobor, tehát tökéletesen működik ez a módszer is. Menjünk a következő bemutatóra. Előfordulhat az, hogy amikor megpróbáltok használni ezeket a munkafolyamatokat, hogy ezek egyre bonyolultabbak, hogy belefuttok olyanba, hogy egy nagy piros téglalap van valamelyik csomópontnak a helyén. Ez azért van, mert ahhoz, hogy azt tudjátok használni, fel kell telepíteni plusz csomópontot, ugyanúgy, ahogy az IC Light-ot feltettük a Config-UI alá a Custom Nodes-ba, egy másik ilyen csomópontot, amire hivatkozik, amit használ. Ezt a legegyszerűbben úgy lehet megtenni, hogy a Manager gombra rákattintotok, itt a jobb alsó sarokban, és azt mondjátok, hogy Install Missing Custom Nodes, és ez kilistázza azokat a csomópontokat, amiket telepíteni kell. Itt a jobb oldalon egy Install gombra rákattintotok, mindegyiknél majd, hogyha ez megtörtént és letöltötte őket, akkor középen megjelenik egy nagy restart felirat, és azzal újra lehet indítani. De mi van, hogyha nem látjátok a Config-UI Manager gombot itt a jobb oldalon, akkor az azért van, mert még nem telepítettétek fel. Ugyanolyan egyszerűen fel lehet telepíteni ezt az egyedi nódot a Config-UI alá, mint ahogy az IC Light-ot. Itt van a Config-UI Manager, természetesen ez is egy GitHub-os projekt, és ezt úgy kell megtenni, hogy belementek a Custom Nodes mappába, nyittok egy parancsori ablakot, és beírjátok, hogy git, szünet, clone, szünet, és utána itt a zöld gombnál kimásolt URL címet megadjátok, és hogyha ez megtörtént, lefuttatjátok a parancsot, majd elindítjátok újra a Config-UI-t, akkor már ott lesz a Manager gomb. Ez az egyik leginkább használt kiegészítés a Config-UI-hoz, mindenféleképp jó, hogyha fent van. Nézzük meg a következő munkafolyamatot, ez úgy látszik nagyon jól működött. Egy kicsit teker rajta, legyen az, hogy melyiket is használtuk, azt mondja Jordan. Mondjuk legyen ez, nem ez a Jordan, nem a másik Jordan. Ez a kép. Itt megint történik egy átméretezés. Itt felül betöltjük a modellünket, ugye látjátok, én is mindig újra kiválasztom, hiszen én más könyvtárban tárolom a Models mappán belül a Stable Diffusion 1.5-ös modelljeimet. Azt mondja, hogy egy fiatal nőről van szó. És itt, amin csavarunk rajta, az az, hogy létrehozzunk 4 darab fényforrást, ez a Simple Light Source, ez tulajdonképp 8 lehetőség közül tudunk választani, balról, jobbról, fentről, lentről, bal felül, bal oldalon, mármint jobb felül, és akkor bal alul és jobb alul, tehát megvannak a megfelelő irányok, amikből tudunk választani, és ebből hozunk létre 4 ilyen lehetőséget, és ezt itt egy Image Batch Multival összehúzzuk, aminek köszönhetően 4 képet fogunk majd generálni. A K-Sampler beállítása az a szokásos, tehát azon nem változtattunk semmit, és akkor nézzük is meg, hogy mi történik. Látjátok, hogy legenerálódott mint a 4 változata a maszknak, ahogy majd a fényt megérkezik, és használni fogja.
és el is szállt, jaj de jó, nézzük meg, hogy mi a hiba. Valamiért a 4-jel nem akart működni, de 2-vel tökéletesen működik. Ide rakom mellé, illetve ide rakom ezt is. Ez a nagyon jó itt a ConfUI-ban, hogy ide-oda rakosgathatod a csomópontokat, és sokkal átláthatóbb az egész munkafolyamat, miután már megépítetted. Tehát itt kikapcsoltam ezt a másik 2-t, csak 2 ilyen fényforrás használunk. A Ctrl-B-vel lehet kibekapcsolgatni egy adott csomópontot, rákattintunk, megnyomjuk a Ctrl-B-t, kikapcs, bekapcs, és itt az input countot átírtam 2-re, hiszen 2 bemeneti fényforrásunk van. És látjátok, hogy a 2, ami megmaradt, az a bal oldalról és a jobb oldalról történő fények, és itt látni, hogy tényleg mennyire jó lett. Nagyon-nagyon jó itt látni erősen a különbséget, amikor balról kapja a fényt, meg jobbról kapja a fényt. Tehát ez az, ami a demóban is benne volt. Itt most nem egy maszkot megrajzoltunk, mint az előző példákban, hanem konkrétan egy bizonyos típusú irányt rajzoltunk meg, ahonnan a fény érkezik. És látjátok, hogy nagyon jól sikerültek a képek. Nézzük akkor tovább, hogy mit tudunk még állítani ezen. Próbáljunk ki akkor egy teljesen másik irányt, mondjuk legyen top right, legyen egy mondjuk egy top left, és akkor legyen egy teljesen másik bemeneti képünk, amit használunk. Igen, ezt ide átvonszoltam, mondjuk legyen ez a srác, aki éppen úgy tűnik, hogy az erdőben kirándul. Lássuk, hogy milyen képeket kapunk ezzel a 2 iránnyal, amivel megadtuk a fény irányát. Ja, igen, torz lett, méghozzá azért lett torz, mert ez egy négyzetes kép, amit bevittem, és itt a legelején az Image Resize-nál nem így adtuk meg, 512x512 pixel, mivel ez egy négyzetes kép volt a bemenet, és már el is készült a kimenetekkel, és tényleg nagyon jó. Tehát ott van jobb felülről a fény, meg bal felülről a fény, amikor szinte így olyan, mintha a vállát ott megvilágítaná, úgy felülről egy picit hátulról kapna a fényt. Nagyon jók lettek a képek. Érdemes megnézni azt amúgy, hogy mivel használunk képmódosítást, ezért megváltoznak az arcok is. Tehát remélem, hogy ez még az implementációnak a korai állapota miatt is van, illetve jó lenne, hogyha EOSfield dolgozna rajta még egy kicsit, hogy még jobb eredményeket kapjunk, de portréknál néha látni ezeket az eldeformálódásokat, ami nem pontosan ugyanilyen volt ez az arc, ez nagyon nem az én arcom, tehát nem ez volt az eredeti képen. Látjátok, hogy teljesen jó minőségű a szeme, illetve itt a bajusz rész. Itt viszont a generált képen ezzel már probléma volt. Ilyenbe bele lehet sajnos futni jelenleg, de folyamatos fejlesztés alatt van. Itt is írja, hogy work in progress, illetve a másik ComfUI-os node alatt is folyamatos fejlesztések alatt vannak mind a 2. Menjünk tovább. Most betöltöttem a lánynak a fotóját, és a bal felső sarok, jobb felső sarkot állítottam be. Itt látszik is, hogy sokkal jobb minőségben kaptuk meg a lányt valamiért, mint a fiút, és itt elképesztően jól látni, hogy az fény iránya a bal felső sarok, vagy a jobb alsó sarok, és szuper jók lettek a képek. Nézzük meg, hogy mi van még, amit nem próbáltunk ki. Itt még a színe is fontos lesz annak, amit beadunk. Ugye megfogjuk ezt a PNG fájlt, ami a ConfUI IC Light Examples mappában van, és ide bedobom. Válasszuk ki fotónak megint a lányt. Jó. És
kiválasztjuk a foton modellünket, majd mehet a generálás. Itt egy újabb bolondítás van. Aha, itt látjátok, hogy hibára futottunk. Itt van a piros jelölő téglalapunk, mert hogy nem találja ezt a modellt. Azért nem találja, mert nekem egy picit más elérési út alatt van. Tehát fogom és kiválasztom. Itt van. Közben másnap lett, egy kicsit tovább tartott a videófelvétel, mint gondoltam, úgyhogy aludni is kellett. Folytassuk is, tehát kiválasztottam itt a megfelelő modellt az én mappaszerkezetemből, és látjátok, hogy elképesztő jól néz ki a kép. Tehát, hogy ha még ilyen színt is beállítunk egy színátmenetnek, akkor ezzel döbbenetesen jó fényeket tudunk összehozni az eredeti képünkre. Mi az, ami nagyon megváltozott az eddigihez képest, illetve láthattátok, hogy az előbb nem állítottam át a méretet, most átállítottam állóképre. Van egy spline editorunk, a spline editornak semmiféle bemenete nincs, hanem egyszerűen csak létrehozunk egy vektort, illetve hozzákötünk egy create gradient from koordinátát, itt a koordinátákat kötjük össze a két csomópontnak, és itt természetesen a kép méretet azt átadjuk ide ennek a csomópontnak, és itt megadjuk, hogy a kezdőszín az a narancs, és a vég az a fekete, és látjátok, hogy így generáltuk ezt az átmenetet. Ezt a szerkesztőt máshol is fogjuk majd használni, így lehet mozgatni, tehát így tudjátok mozgatni ezeket a pontjait, illetve lehet ilyen Bézier görbét is csinálni vele, most nekünk csak egy bizonyos típusú irány kell, jó, és akkor mondjuk itt történik meg az átmenet, mondjuk húzzuk csak idáig, generálás. Látjátok, hogy itt, ahol vége van, körülbelül innentől már ugye hirtelen kezdődik is a fekete, vagy hogy van? Így meghúztam. Nem, hogy itt már szinte átmegy a feketébe, igen. És mennyire jó lett ez a sejtelmes fény, ami megvilágítja őt. Jó, ez mégsem jó. Áthúzzuk mondjuk idáig, ez a közepénél lesz, a közepén egy kicsivel túl. Látjátok, hogy azonnal megváltozott a preview, hisz ide kivezettük, hogy lássuk ezt a gradiens átmenetet, hogy milyen, és egy szuper jó képet kaptunk, tehát ez szerintem, ami kifejezetten nagyon-nagyon jól használható. Egy kicsit macerásabb volt, amikor ott azt a ovális alakú maszkot tologattuk, illetve ott nagyon meg volt kötve a kezünk, hogy most bal felső, jobb felső sarok, stb. Itt konkrétan meg tudjuk adni, hogy ebből a pozícióból induljon az a fény, itt legyen mondjuk egy ilyen átmenet, tehát sokkal pontosabban lehet ezzel játszani, mint amikor csak ilyen bal felső, jobb felső sarkokat adtunk be, illetve ugye itt a színt is megadjuk. Tehát látjátok, hogy nagyon-nagyon jól sikerült. Tehát elképesztő látványos képeket tudunk kreálni a kiinduló képekből, aminél itt ez nem rossz kép, de ha például az egy stúdiófotó, mint az a lány, akit próbálgattunk a másik, akkor hihetetlen látványos változásokat lehet előidézni. Nézzük meg még, hogy mink van, milyen workflow, amit nem próbáltunk ki. Jó, és akkor a végére hagytam az animáció készítést. Természetesen itt majd kell plusz csomópont, ami hiányozni fog, hogyha nem telepítettétek még fel, és ezt úgy lehet megtenni, mint már említettem, a Manager gombra rákattintunk, és az Install Missing Custom Nodes-szal telepítsétek fel a hiányzó nódokat. Itt betöltjük checkpointot, betöltjük a képünket, átméretezzük, most itt ezt a srácot használtam, megadunk egy szöveges promptot, betöltjük az IC Light-nak a modelljét, és akkor itt van a videós rész, a képkocka számot, azt, hol is állítottam be, hogy minél hosszabb legyen, mindjárt megtalálom. Igen, azt itt állítottam be, itt a Multiply Off-nál,
ide 16-ot állítottam be, tehát az eredetiben nem ennyi volt. Mindjárt meg is nézem, hogy ott mennyi, ott 8-as érték volt. Én ezt átállítottam 16-osra. Illetve a kimenetnél, ami legenerálja az MPEG-4-es videófájlt, ott ha a framerate-et egy kicsit kisebbre veszed, akkor nem fog olyan gyorsan lemenni, tehát akkor tovább tart az animáció. A 8 frame per sec az is tökéletesen jó eredményt ad. És itt, hogyha leszkrolloztak ide, akkor itt is van egy ilyen spline editorunk. Én ide most beraktam még 2 példányt, ide ehhez a spline editorhoz, itt csak megrajzoltam egy egyszerű ilyen egyenest. Ezt láttátok is az egyik videóban, amit bemutattam. Itt van, amikor balról jobbra átmozog a fény, tehát ez az animáció. És van a másik, itt ezt kikapcsoljuk Ctrl-B-vel, ezt visszakapcsoljuk, és itt rákötjük a koordináta STR-t ide a koordinátákra, és akkor most ez van használatban, és látjátok, hogy egész bonyolult mozgásokat is meg lehet itt adni, és ez volt ez a videó, amikor is szépen körbe megy a fény. Hihetetlenül látványos animációt lehet vele létrehozni. Itt nem az objektumai mozognak, hanem a fényt mozgatjuk közben, miközben ott van az az állókép, de így is hihetetlenül látványos végeredményeket lehet összehozni. És akkor utána itt lehet használni ezt a spline editort, ha jól emlékszem, jobb gombak, hogy is volt? Melyikkel kellett törölni? Nem a delete-tel, mert az törölte az egész spline editort. Na, pedig a múltkor megtaláltam. Ja igen, értelemszerűen az utolsót nem lehet törölni, de ha jobb gombbal rákattintatok, itt a kis háromszögre látjátok, így tudjuk állítani az irányokat. Itt jobb gomb, akkor ott az a pluszpontunk megszűnik, és szépen lehet alakítani, hogy hogyan is szeretnénk látni azt azt mondja, hogy hogy még ezt is meg lehet változtatni. Igen, és hogyan lehet még egy plusz újat hozzáadni, arra kellene még rájönni. Jó, megvan végre egy olyan csomópont, aminek van magyarázó része is. Itt van egy kérdőjel a jobb felső sarokban, ha rákattintotok, akkor látjátok, hogy a Shift lenyomva tartva és kattintással lehet új kontrollpontot hozzáadni az eddigi görbénkhez, tehát legyen mondjuk a fény, menjen így. Ide még egy kontrollpont, tehát egy ilyen irányt fog megtenni a fény a generált videóban. Right, tehát a jobb egérgombbal lehet törölni, ezt megnéztük az előbb. Shift click, jó, ez így megfelelő lesz. És generáljuk is a videót. Nagyon-nagyon gyors lesz, hisz, igen, kevés a memória. Tehát ez sajnos előjött, hogyha megy az OBS, a videófelvevő, akkor nem tudom ezt a generálást lefuttatni, mert memória problémákra hivatkozva elszáll, úgyhogy ezt le kellene állítanom, de itt volt ez a videó, amit mutattam, tehát ez, amikor így körbe ment, ez volt, amikor ez a bonyolultabb görbe volt, amit használtunk ehhez a generáláshoz. Ez lett volna a konfigurálós rész. A másik konfigurálós nódot, ha szeretnétek, ki tudjátok próbálni, a linkjét berakom, amit a másik srác fejleszt. Nézzük meg, hogy ezóta ennek is van-e frissítésen este óta. Ó, jaj, egy csomó minden változott megint, jó? Tehát ez ilyen követhetetlen, tehát lehet, hogy mire megnézitek a videót, már nem pontosan ezek a workflow-k lesznek, de így nagyjából képben lesztek a videó megnézése után, hogy milyen workflow-kkal lehet találkozni, tehát tényleg nagyon-nagyon Kijai nagyon gyorsan fejleszti, és folyamatosan rakja bele az újabb elemeket. Az eredeti, az sajnos ott nem történnek változások, pedig rengetegen jeleznek mindenféle problémákat. Reméljük, hogy iOS-Phil is egy kicsit szán még rá időt, és javítja ezeket. Természetesen nem maradhatott ki Kamenduru sem a buliból, őt jól ismerjük, aki a csatornát nézi, hiszen rengeteget segít a
nyílt forráskodó közösségnek a Twitteren osztotta meg, hogy elkészítette hozzá ő is a Google Collabos jegyzetfüzetét, illetve ha jól emlékszem, még készített hozzá talán Replicate-es oldalt is, azt most itt nem írja. Nézzük meg, itt van a Google Collabos jegyzetfüzet, és a Google Collabos jegyzetfüzetet tudjátok mind a sima módszert használni, mind a backgroundos módot, tehát mind a kettő elérhető, amit a saját gépünkön is tudtunk használni, de a Hugging Face-en csak ez az első volt, amikor az előtérképet adtuk meg, és leírtuk szövegesen a hátteret. Úgy lehet használni a Google Collabot, hogy rákattintunk a gombra, erre a kék színűre, és utána értelemszerűen kell hozzá egy Google felhasználónév jelszó, hogy tudjuk használni. Itt fogunk kapni egy virtuális számítógépet nagyon erős videókártyával, nagyon egyszerű a használata, mindössze rákattintunk itt a cella futtatása gombra, majd azt mondjuk, hogy mégis futtatjuk. Az a szép a Google Collabban, hogy teljesen mindegy, milyen számítógéped van, csak egy egyszerű böngésző kell. Tehát nem kell, hogy bármilyen erős is legyen a géped, egy nagyon régi gép is jó, és lehet is használni. Miután lefutott a telepítése, ez eltartott pár percig, letöltem megfelelő modelleket, természetesen nem a mi internetünk sebességét használja, hanem a Google szerverei kommunikálnak azzal a hellyel, ahonnan le kell esetlegesen fájlokat tölteni. Fogunk kapni itt egy Running on Public URL címet, ez a valami.gradio.live, és ezt tudjuk használni. Figyeljetek oda, hogy bizonyos idő után ez megszűnik, és olyankor újra kell indítani ezt az egész környezetet, illetve ha szeretnétek valakivel megosztani, akkor itt a felső URL címet osszátok meg, vagy még egyszerűbb, ha kommentolnak a GitHub-os oldalát, és azt mondjátok, hogy ott a kék gombra kattintsanak rá, amiket szeretnék használni a kettő közül. Tehát ezt soha ne osszátok meg, ezt a címet, mivel akkor a ti Google-os erőforrásaitokat fogja használni, illetve ez úgyis lejárt, tehát teljesen felesleges. Nyissuk is meg, nézzük meg, hogy mit látunk. És pontosan ugyanazt fogjuk látni, amivel már a Hugging Face-en is találkoztunk, illetve amit feltelepítettünk az eredeti GitHub-os repozitoriból a saját gépünkre. Tehát itt megadunk egy képet, mondjuk őt. Nem, előbb egy promptot keresünk gyorsan. Lecseréljük. Így, és azt mondjuk, hogy jó, mehet is a generálás balról, nem is, hát kapja balról a fényt, vagy jobbról. Ilyen top light, felülről kapja. Újra fényezzük, nézzük meg, hogy milyen gyorsan generálódik. Itt a háttérben látjuk amúgy esetleg. Igen, itt van a generálás, tehát egy olyan 6-7 másodperc alatt le is fut az egész. Nagyon gyors. Valami még fut a háttérben. Igen, mert még egy kép, tehát ugye itt több lépésben áll a munkafolyamatunk. A második lépés az itt egy kicsit tovább is tart, tehát mondjuk azt mondjuk, hogy fél perc alatt megvan egy kép. Nagyon-nagyon jó sebességgel generálódik. Ezt korlátlanul tudjátok használni, a Google Collabosat, tehát teljesen mindegy, hogy 1 vagy 100 képet generáltok, nem fognak letiltani róla, és itt van a felülről kapja a fényt, nagyon jó lett, tényleg szuper jó képet kaptunk, és nagyon jó átszínezte azt, hogy milyen irányból is érkezik a fény arra, akit ide betettünk. De ez lett volna a legutolsó demo, amit bemutatok, tehát ugye először volt egy Hugging Face-es demo, amit ki tudtatok próbálni, itt volt az előtérkép, illetve a szöveges prompt, akkor megnéztük, hogy hogyan lehet feltenni a saját gépünkre az eredeti GitHub-os projektet, illetve a Config-os használatot is megnéztük, tehát hogy azzal is lehet most már generálni képet, illetve időközben a Chandler Hugh-nak a felhasználó neve alatt kikerült egy újabb plugin, ez pedig megörvendeztetheti azokat,
akik az SD Forge-ot használják. Az SD Forge tulajdonképpen az Automatic 1111-nek egy másik irányba fejlesztett változata, elméletileg sokkal jobb performance paraméterekkel bír, mint az eredeti, úgyhogy most már ahhoz is eléritek ezt a kiegészítőt, ezt a plugint, itt le is írja, hogy hogyan kell használni, tehát most már ott is lehet ezt használni, ha valaki nem a ComfyUI-t szereti használni, hanem az Automatic 11.11-es irányból jön. Ott nem tudom, hogy ez működik-e, de az biztos, hogy az SD Forge-ban működik. Az SD Forge-ot amúgy, ha jól emlékszem, ugyanúgy Iliasville fejleszti talán. Igen, ezt is ő fejleszti többek között, mint aki most az IC Light-tal megörvendeztetett bennünket. Remélem, hogy tetszett a videó, hogyha tetszett, akkor kérlek lájkoljátok, illetve iratkozzatok fel a csatornára, ha bármi kérdésetek van ezekkel kapcsolatban, azt tegyétek fel kommentbe, akár itt a YouTube-on, akár a Facebookos megosztások alatt, illetve minden videó leírásában megtaláljátok a Discord csatornára mutató linket, az NP3 Pintyő Discord szerveren várunk szeretettel mindenkit, ha bármiben elakadnál, nyugodtan tedd fel a kérdésedet, vagy ha csak szeretnéd megosztani azt, amit generáltál, a nagy közönséggel, azt is nyugodtan megteheted, legyen az kép, hang, videó, bármi. Köszönöm még egyszer, hogy itt voltatok, sziasztok!